Köszöntöm nézőinket, Dobos László polgármester úrral beszélgetünk. Advent javában már zajlik, hiszen már a második gyertyát is meggyújtottuk, és akik itt járnak a Városház előtt esténként, láthatják, hogy szépen ki van világítva a Városháza, a felújítás ellenére is azért lehet látni szép fényeket. Hogyan készül a város az adventre, hiszen már még van két hét, amikor még azért mindenki felkészíti a szívét a várakozásra. Például ezzel is, hogy a Városházat és nem csak a Városházat, hanem a belvárost, a Kossuth teret és a környező utcákat is díszkivilágítással láttuk el, mint minden évben. És próbáltunk az idén is újabb díszeket beszerezni, így apró lépésekben növeljük azt a területet, ami díszkivilágításban részesülhet. Egyfelől, másfelől meg mindig kell pótolni az elhasználott ott fényeket, hiszen ilyen van, ez is ki van téve az időjárás viszontagságainak. Jó része nyáron is fönt van, nem kerül leszerelésre, így időnként javítani kell, de szeretnénk pótolni is. Az idei évben is ez történt, körülbelül 700 000 forint értékben, amiből 300 000 volt az önerő, vásároltunk díszkivilágítási alkatrészeket, különböző formációkat. Nagyon-nagyon remélem, hogy ezzel sikerül egy kis hangulatot fölkelteni a városban a lakóknak. Egy kis ajándék ez tulajdonképpen, hiszen valóban így advent időszakában már mindenki készül az egyik legszebb ünnepünkre, a karácsonyra, és hát a lelkeket is fel kell készíteni ebben az ügyben. És hát most még csak azt reméljük, hogy egy kicsit hó is lesz. Nem nagyon ígérnek a meteorológusok havat, de hát reméljük, hogy lesz, és akkor mégiscsak fehérbe borul a város. És azt hiszem, hogy az is nagyon szép, hogy fákon is szokott lenni, tehát aki itt érdemes esténként végig sétálni egy picit a városban, azért magánházaknál is lehet látni, tehát egyre többen áldoznak arra, hogy a saját házukat, kertjüket is feldíszítsék, kivilágítsák. Ez így van, és hát ez egy szép dolog. Mindig is valamilyen formában az emberek próbálták szebbé tenni ilyenkor a környezetüket. Hát nyilvánvalóan régebben azért a hagyományos formákkal, koszorúkkal, egyéb más díszítő elemekkel. Ez egy új divat, ez a díszkivilágítás. Végül is nem szép, én túlzásba se szeretném vinni, mert mindenféle csiricsári, ilyen kivagyiságot jelentő kivilágításnak sok értelmét nem látom, de azért egy alapfényt ilyenkor az egyébként is korán sötétedő téli délutánokba, estékbe jó belevinni. Reméljük, hogy sokan megnézik. Nem tudom, hogy idén lesz esetleg új búcsúztató, köszöntő. Hát most elkanyarodtunk még a karácsonynál, maradjunk egy picit, hiszen az új év az még odébb van, és visszatérve a karácsonyra, természetesen az első kérdésre válaszolva nem csak a díszkivilágítással készülünk, hanem különböző civil szervezetekkel és a Dériné munkatársaival minden, és az egyházak támogatásával minden vasárnap egy-egy gyertya gyúlik meg a város adventi koszorúján. Így fog történni ez még két alkalommal, és ez megint egy olyan lehetőség, amikor az emberek egymásra találhatnak össze, fogást tapasztalható, hiszen az első rendezvényen is nagyon-nagyon sokan voltak mindenki legnagyobb örömére, és a műsorok is olyanok, ami vonzóvá teszik ezeket a közös gyertyagyújtásokat, énekléseket. Együvé tartozást sugároz és fejezesz ki mindenképpen. Az meg aztán, hogy lesz-e hó karácsonykor, azt még Németh Lajos sem tudja szerintem. Én láttam egy hosszú távú előrejelzést, az nem ígér havazást akkorra, pedig hát valóban nagyon-nagyon szép lenne. Hát reméljük, azért egyszer Németh Lajosnak sem lesz igaza, és tényleg lesz hó. Én azt kívánom, hogy az év hátra lévő napjaiban azért még van munka a hivatalban is, önnek is vannak még feladatai, elvégzendő feladatai. Én jó munkát kívánok, és áldott és békés ünnepeket kívánok önnek és családjának is. Nagyon szépen köszönöm. Munka bőven van, tehát itt azért tudni kell, hogy az élet nem áll meg, folyamatosan fogunk dolgozni, és én azt hiszem, hogy két ünnep között is lesz teendő bőséggel. Azért valószínűleg kis szuszanása is lesz lehetőség. Én még a TV nézőktől nem köszönök el, már sem karácsonyi évben, se az új évet, illetően hiszen valószínűleg még fogunk találkozni, és akkor, amikor már valóban nagyon közel leszünk az ünnephez, akkor kívánok mindenkinek majd nagyon sok minden jót. Köszönjük szépen! Köszönöm a lehetőséget!